600 ember eljött megnézni a AquaWorld-be az első hullámlóas Surfrider verseny. Ugye nyilván itt az volt a cél, hogy a nyílt vízi hullámot be lehet vinni egy medencébe, ahol az álló hullámként működik. Az a lényeg, hogy egy igazi óceáni hullámon halad az ember oldalra folyamatosan, itt pedig egy helyben kell megtartani az egyensúlyt. Ez egy jó egyensúlyi játék, de összesen lehet hasonlítani azzal, ami a természetben kint az óceánon tud történni. Volt olyan kategória, ami kifejezetten ilyen technikai trükkökre ment rá, és volt ilyen folyamatos mozdulatokra és összefüggő menetre összpontosító kategória. Emellett volt egy ilyen játékos, egymást kiütős rodeo kategória. Az volt a célja, hogy a hullámlóas szövetség egy új versenyszámot is be tudjon iktatni az álló projektet, és ami ugye nagyon fontos, hogy ezt a téli időszakban, tehát nem kell elutaznunk, hanem decemberben, hóesésben is egy szörfös feeling, egy szörfös verseny tud működni.